CD-táska. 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 Van benne folyadék? Van folyadék. Nem lehet, hogy fenn van a fönti pultban a CD-táska? Ott is mindjárt megnézzük, csak világítasz egy kicsit, létszik. Közben kamerázok is. Ja, jó. De tényleg 20 másodpercig tart, mert csak akkor van vakuum. Na várjál csak. Bazd meg. Ezt föl kell tölteni, bazd meg. Világítsál. Szakszerű föltöltés. Na, akkor most megnézhetjük a Bonyesz féle szakszerű föltöltést. Na. Letekerjük a kupakot, majd óvatosan jobb kézzel tartva, ballal kicsit alá tart, és úgy dönti, közben nézi, mennyi van a szerkezetbe, és precízen a mértéknek megfelelően bele, majd rátekeri és visszateszi a kupakja. Az Bonyesz már elhagyta a kupakot, ezért figyelni kell mindig a gépre kell tenni a kupakot, hogy mindig meglegyen, és a megfelelő visszahelyezést bemászik, kicsit itt a popsit megnézzük, jó? Ja, köszi. Na, és akkor visszatéve a helyére, és mindjárt jöhet igen, kis kulisszatitok, és mindjárt jöhet a füstgép. A füstgépet nem nézzük meg, hogy működik? Hát arra várunk, hogy gyerekek. Na bazd meg. Akkor csak működik-e, és már pickül is tökéletes. Köszönjük, Bonyesz!